Egy éneket szeretnénk énekelni, aki érzi magába, hogy egy szent lelkes ének refrényét bátran el tudja kezdeni, ez akkor Veronika nővé lesz, azt köszönjük szépen. Oui, Seigneur, merci de nous accueillir dans ta maison et de venir parler à notre cœur ce matin. Köszönjük, Urunk, hogy a te házadba fogadsz be bennünket, és a szívünkre beszélsz ma reggel. Nous voulons ouvrir les oreilles de notre cœur pour accueillir ta présence et tout ce que tu veux nous donner ce matin. Meg szeretnénk nyitni szívünknek a füleit, hogy befogadjuk jelenlétedet és mindazt, amit adni akarsz nekünk. Amen. Amen. Sziasztok! Sziasztok! Jó reggel! Bon matin! Hogy aludtak? No? Hogy aludtatok? Mes professeurs de hongrois étaient très déçus hier soir parce que j'ai pas réussi à parler. Magyar tanáraim nagyon csalódottak voltak tegnap este, mert nem tudtam még magyarul. J'ai plusieurs professeurs qui m'apprennent des mots. Tehát van tanárom, aki tanítja a szavakat. Mais hier soir, tout s'est mélangé. De tegnap este mindent összekevertem, képzeljétek. Jól leszen magad a táboron, Jól leszen magad a táboron. A táboron, valami. Jó érzem magam a táboron. Szerintem ez lehetett. Ez lehet. Nem. Jó érzed magad a táboron. Igen. Okay. Nem. Nem. Ok. Alors, ce matin, on va poursuivre la méditation qu'on a commencée hier. Tegnap elkezdett gondolatainkat folytatjuk. Vous vous souvenez que hier, le thème de l'enseignement, c'était cette parole du Deutéronome. Tegnap a második törvénykönyv igéjén elmélkedtünk. Vois, je te propose aujourd'hui vie et bonheur, mort et malheur. Nézd, eléd tárom ma az életet és a jót, de a halált és a rosszat is. Je te propose la vie et la mort, la bénédiction ou la malédiction. Elétek tártam az életet és a halált, az áldást és az átkot. Et la suite de cette parole, c'est une invitation, c'est un appel. Choisis la vie. Choisis la vie pour que tu vives. Ennek az igének a folytatása egy meghívás arra, hogy válaszd az életet. Alors hier, on a fait un peu un état des lieux de notre vie. Tegnap fölmértük az életünknek a helyzetét. On a réfléchi, je vous ai posé beaucoup de questions et on a pu voir qu'il y a du bon et puis du moins bon. Tegnap egy csomó kérdést tettem föl nektek, és hát beláttuk, hogy az életünkben vannak jó dolgok, és kevésbé jók is. On a des grands désirs, on a des grandes soifs. Nagy vágyaink és szomjúságaink vannak. Des soifs d'aimer, d'être aimé. Szeretni és szeretve lenni. Et puis il y a aussi des souffrances, des choses difficiles, des joies, des peines. Szenvedések, nehéz dolgok, örömök és gondok. Et peut-être parmi nous, il y en a qui se disent cette parole que dit le psalmiste au psaume 4, il dit « Ma vie est dans la poussière ». És néha azt gondolhatjátok, hogy a 4. Zsoltár szava illik rátok, az életem a porban hever. Voyez, on a fait une sorte d'examen de conscience hier. Tehát igazából egyfajta lelkiismeret vizsgálatot végeztünk tegnap. Et en fait, c'est important de faire ça régulièrement. És fontos, hogy ezt rendszeresen végezzük. De faire le point pour voir où on veut aller. Azért, hogy fölmérjük, hogy merre fel akarunk tartani. Pour se donner un objectif. Hogy legyen célunk. Parce que si on n'a pas d'objectif, eh bien, on risque de courir et de s'essouffler. Tehát, hogyha nincsen célunk, akkor fönnáll a veszély, hogy futunk, és aztán kifáradunk. Ouais, et on va vider nos batteries.
vagyis hogy lemerülnek az elemeink, az aksi. Alors, qu'est-ce que c'est notre objectif, hein? Est-ce que c'est la vie du royaume? Est-ce que c'est la culture du royaume? Vajon mi a mi célunk? Az Isten, a mennyországnak az élete és az Isten országának a kultúrája? Ou bien est-ce que c'est la vie telle que le monde, la société nous le propose? Vagy a világ és a társadalom által javasolt élet? Est-ce que vous voulez le bonheur ou le malheur? Boldogságot vagy szomorúságot akartok? Est-ce que vous voulez la vie en abondance? Akarjátok-e az élet teljességét? Parce que le psalmiste encore, hein, il dit, beaucoup disent, qui me fera voir le bonheur? Megint csak a Zsoltáros mondja, ki mutatja meg nekem a boldogságot? Et il répond aussitôt, fais lever sur nous ta lumière, la lumière de ta face, Seigneur. És aztán válaszol, hogy mutasd meg a te arcod fényét, Uram. Tu as mis dans nos cœurs plus de joie que toute leur vendange. Mert több örömet helyeztél a szívemben, mint az ő összes szüretjük, vagy le psalmiste qui dit ça, il a fait l'expérience dans sa vie que Dieu donne plus de joie que tous les biens de la terre. Hiszen a Zsoltáros is megtapasztalta az életében, hogy az Isten minden földi örömnél többet ad az életünkben. Et c'est aussi l'expérience qu'ont fait les apôtres. Hein. Et hier soir, on a lu d'ailleurs 2 fois cette parole que je voulais donner ce matin. Az apostolok is ezt tapasztalták meg, hiszen tegnap este 2-szer is olvastuk azt az igét, amit ma reggel javaslok nektek. Vous vous souvenez, c'est au chapitre 6 de Saint Jean. Hein. Szent János evangélium 6. fejezete. Jésus vient d'avoir des paroles très exigeantes et de dire qu'il est le pain de vie. Nagyon igényes tanítást tart Jézus az élet kenyeréről. Et alors il y a beaucoup de disciples qui disent mais c'est trop dur cette parole, c'est trop dur et qui se cassent, qui s'en vont. Sok tanítvány azt mondja, hogy ez nagyon kemény, és elmennek. Alors Jésus se tourne vers les apôtres. Jézus tehát a tanítványok felé fordul. Et il leur demande, voulez-vous partir vous aussi? És azt kérdezi, ti is el akartok menni? Et eux, ils répondent, mais à qui irions-nous? És ők azt felelik, kihez mennénk? Tu as les paroles de la vie éternelle. Az örök élet igéi nálad vannak. En fait, les disciples savent bien que même si c'est très exigeant, A tanítványok tudják, akkor is, hogyha ez nagyon mély tanítás, eh ben c'est seulement en suivant Jésus qu'ils vont trouver le bonheur, la vie éternelle. csak Jézust követve fogják megtalálni a boldogságot és az örök életet. Alors certainement, parmi nous, on est un peu tous comme ça. Hein? Hát mi is ilyenek vagyunk, mint az apostolok. On se doute bien que c'est en suivant Jésus qu'on trouvera le vrai bonheur. Gyanítjuk, hogyha Jézust követjük, az igazi boldogságot találjuk meg. Mais c'est pas facile, on a vu hier, hein, tout ce qui peut nous empêcher de suivre Jésus. De láttuk tegnap azt, hogy ez nem könnyű, és azt is megnéztük, hogy mennyi minden tud bennünket megakadályozni Jézus követésében. Et pourtant, eh bien, c'est ce qu'il faut faire. Il faut poser un choix. Hein. Mégiscsak ezt kell tennünk, és választanunk kell. Alors là, je vais ce matin davantage citer le pape François dans l'exhortation. Ma reggel a Szent Atyának az apostoli buzdítását fogom sokat Et idézni. je vous redonne cette parole qui est tout au début de l'exhortation. Hein. Elismételjük az első mondatait ennek az apostoli buzdításnak. Le Seigneur demande tout à ce qu'il offre, et ce qu'il offre est la vraie vie, le bonheur pour lequel nous avons été créés. Az Úr mindent elkér, és amit fölkínál érte, az igazi élet, a boldogság, amelyre teremtve lettünk. Il veut que nous soyons saints. Azt akarja, hogy szentek legyünk. Et il n'attend pas que nous contentions d'une existence médiocre, édulcorée, sans consistance. És nem azt várja, hogy megelégedjünk egyfajta középszerű, felhígított, széteső élettel. Alors, peut-être parmi vous, il y en a qui étaient au JMJ de Cracovie. Talán néhányan voltatok a krakói ifjúsági találkozón. Qui est-ce qui était? Ki volt ott? Ah oui, il y en a beaucoup. Hein? Sokan Alors, vagytok. sans doute, vous vous souvenez des paroles du pape. Hein? Biztos emlékeztek a pápa szavaira.
il a dit ces paroles assez fortes quand même. Hein. Nous ne sommes pas venus au monde pour végéter, mais pour laisser une empreinte. Nem azért jöttünk a világra, hogy vegetáljunk, hanem hogy nyomot hagyjunk benne. Et il a beaucoup dénoncé l'erreur de croire que pour être heureux, nous avons besoin d'un canapé. Hát és arról a hibáról nagyon sokat beszélt, hogy azt gondolhatjuk, hogy a boldogságunkhoz kanapéra van szükségünk. Vous savez, un canapé où on se vautre comme ça, hein, avec les doigts de pied en éventail. Ça, tu connais. Egy nagy kanapé, amin így fekszünk, és Les doigts de pied en éventail. igen, tehát, hogy a lábainkat kitárjuk, és akkor azzal legyezzük magunkat így a lábfejünkkel. Je ne sais pas si vous connaissez cette expression. Hein. Nem tudom, ismeritek ezt a kifejezést. Un canapé où on va passer des heures à traîner, à regarder la télévision. Órákat töltünk a kanapén, ott fetrengünk és nézzük a tévét. Avec les jeux vidéo, hein, le pape parlait de ça. A pápa a videójátékokról is beszélt. Et avec des massages même, hein, des massages. Még a masszázsról is beszélt. Oui. J'ai vu à l'aéroport, même à l'aéroport et aussi dans les autoroutes, les arrêts dans les autoroutes en France, il y a maintenant des canapés avec des massages. Aha. Tehát a repülőtereken is lehet látni ilyen automata masszázs kanapékat, meg Franciaországban az autópálya megállókban is már vannak ilyenek. Et alors le pape disait, mais ces canapés, ils nous donnent l'impression de sécurité et ils nous laissent, ils nous enferment à la maison. Igazából a biztonság érzetét adják ezek a kanapék, és bezárnak a saját otthonainkba. Et alors vous vous souvenez qu'il disait, aujourd'hui, le temps que nous vivons aujourd'hui n'a pas besoin de jeunes canapés. És azt mondta, hogy a mai időknek nincsen kanapé fiatalokra szüksége, Mais il a besoin de jeunes avec des chaussures. hanem cipőben járó fiatalokra. Et avec des chaussures de montagne, avec des crampons. Méghozzá hegymászló cipőbe járó fiatalokra. Il disait, le monde aujourd'hui vous demande d'être des protagonistes de l'histoire. A mai világ azt kéri tőlünk, hogy legyünk a történelem vezetői, főszereplői. Parce que la vie est belle à condition que nous voulions la vivre. És csak akkor szép az élet, hogyha meg akarjuk élni azt. Alors moi j'aime beaucoup un saint italien, c'est le bienheureux Pier Giorgio Frassati. Nagyon szeretek egy olasz szentet, a boldog Pier Giorgio Frassatit. Je l'aime beaucoup, c'est pas seulement parce qu'il était très beau. Hein? Nem csak azért szeretem, mert nagyon szép volt. Il l'était, hein, ça c'est sûr. Biztos az volt. Donc c'est un saint qui a vécu à Turin au tout début du XXe siècle. 20. század elején le siècle dernier. Torinóban élt, az előző század elején. Et qui est mort à 24 ans 24 de maladie, d'une maladie que personne n'avait vue, même pas ses parents. 24 évesen halt meg egy olyan betegségben, amit senki nem vett észre, még a szülei sem. Et Pier Giorgio, qui était beau, qui était d'une famille riche, aki szép volt és gazdag családból származott. Eh bien, il voulait pas profiter de sa belle situation. Hein? Nem akarta kihasználni a jó anyagi lehetőségeit. Il voulait pas se laisser vivre, comme on dit. Hein? Tehát nem akarta, hogy az életét előre meggyártsák, megcsinálják neki. Donc il passait beaucoup de temps à aller visiter les pauvres, à faire des colis, à prendre soin des plus pauvres. Ezért nagyon sokat forgolódott a szegények között, gondozta őket, csomagokat készített nekik. Et d'ailleurs c'est une maladie, je crois, pulmonaire qu'il a pris en visitant les pauvres qu'il est mort. Tehát egy olyan tüdőbetegségben hunyt el, amelyet a szegényeket látogatva kapott el. Mais c'était aussi un leader hein, qui aimait emmener ses amis faire la fête. Egyébként meg így a társaság középpontja volt, aki megszervezte a bulikat a haveroknak, a barátoknak. Il avait fondé une compagnie qu'il appelait la compagnie des types louches. Egy olyan csapatot alapított, aminek az volt, hogy a gyanús elemeknek a társasága. Personne ne connaît, non, vous connaissez pas Pier Giorgio? Nem ismeritek Pier Giorgiot. És ki ismeri Pier Giorgiot? Pas beaucoup, hein? Mais je vous invite à aller voir sur Internet. Hein? Internetre menjetek fel, ez a lényeg, és ott megismeritek. Et alors, avec ses copains, qui étaient des beaux jeunes hommes de Turin, hein? Tehát a többi szép torinói fiúval, a barátaival. Il les emmenait voir les pauvres. Elvitte őket a szegényekhez. Et puis, il les emmenait en montagne. Aztán utána meg a hegyekbe mentek. Il faisait des grandes ascensions. Nagyon nagy mászásokat csináltak. Pour développer le courage de marcher.
Azért, hogy fejlődjön a bátorságuk, a alors- menetelésbe, a bátorságuk a hegymászásban. Il avait cette phrase souvent hein, qui m'a beaucoup marqué. Egy olyan mondata volt, amit gyakran idézett, vagy ismételt, és nekem fontos volt. À nous qui avons tout reçu, hein, qui avons reçu le don de la foi, Nekünk, akik mindent megkaptunk, a hitnek az adományát is, il ne nous est pas permis de vivoter. ezért nem érdegélhetünk tovább. Hein. Nem lehet csak érdegélnünk. Et il avait cette devise, hein, il disait souvent sursum corda. Ez volt a jelszava, hogy sursum corda, savez- emeljük fel a szívünket. Vous savez, Majd Robi atya elmondja a miséről szóló c'est tanításban. pour la messe, c'est ça. Hein. C'est au moment pendant la messe, hein, Pontosan. voilà. Mise alatt. On élève nos cœurs vers Jésus, vers Dieu. Hein. Fölemeljük a szívünket Voilà. Isten felé, Jézus felé a Et misében. il disait verso alto. Toujours regarder vers le ciel, vers le haut, Mindig azt toujours plus mondta, haut. hogy verso alto, mindig fölfelé kell nézni. Mindig magasabbra nézni. Voilà, alors Pierre Giorgio, c'est un bon saint pour nous encourager à choisir de sortir du canapé. Nagyon jó szent arra, hogy segítsen bennünket, hogy kilépjünk a kanapénkból, hogy leszálljunk róla. Voilà, et donc sortir du canapé, c'est bien, hein, mais ça demande un combat. Hein. Jó dolog leszállni a kanapéról, de ez egy küzdelemmel jár. Et du coup, je voudrais parler un peu ce matin du combat spirituel. A lelki küzdelemről beszélnék nektek ma. Vous voyez, c'est Saint Paul qui parle beaucoup de cette lutte intérieure que nous expérimentons. Szent Pál sokat beszél erről a belső küzdelemről, amelyet mi is élünk és tapasztalunk. Sans doute vous connaissez bien ce passage où Paul dit dans la lettre aux Romains, au chapitre 7, Biztos ismeritek a római levél 7. fejezetét, verset 19. 19-es vers. Je ne fais pas le bien que je voudrais, mais je commets le mal que je ne voudrais pas. Hisz nem teszem a jót, amelyet akarok, hanem azt teszem, amit nem akarok, a rosszat. Au plus profond de moi-même, je prends plaisir à la loi de Dieu. A lelkem legmélyén, mert belső emberi voltom szerint gyönyörűségemet találom Isten törvényében, Mais dans les membres de mon corps, je découvre une autre loi de más törvényt érzek tagjaimban. qui combat contre la loi que suit ma raison És ez küzd értelmem törvénye ellen, et me rend prisonnier de la loi du péché présente dans mon corps. és a bűn törvényének fogjává tesz, amely tagjaimban van. Voyez, c'est un combat une lutte que nous expérimentons souvent. Hein. Nous voulons choisir le bien, nous voulons avancer, et puis il y a tout notre être qui nous retient derrière. Tehát gyakran tapasztaljuk ezt a törvényt, ezt a küzdelmet, hogy akarunk haladni a jó felé, de az egész lényünk valahogy visszatart minket. Et donc on voit qu'il y a un combat à mener. Hein. Et le combat spirituel, on va le voir, hein, c'est vraiment une lutte. Ez egy valóságos küzdelem, a lelki küzdelem. Et le pape le dit hein, au paragraphe 158 de l'exhortation. Hein. Az apostoli buzdítás 158. pontjában mondja a Szent Atya. La vie chrétienne est un combat permanent. A keresztény élet folyamatos küzdelem. Il faut de la force, il faut du courage pour résister aux tentations. Erőre és bátorságra van szükségünk ahhoz, hogy képesek legyünk ellenállni az ördög kísértéseinek. Et il explique, c'est pas seulement un combat contre le monde et la mentalité mondaine. Tehát nem csak a világ és a világ lelkülete ellen kell küzdenünk. Le monde, la mentalité mondaine, vous vous souvenez, hein, c'est tout cet esprit, l'air du temps, hein, ce que véhiculent les médias. Emlékeztek, hogy a lelki küzdelem a világ ellen, a világ lelkülete ellen folyik, a divatos áramlatok ellen. Qui nous pousse à choisir la facilité, le repli sur nous-mêmes. Amelyek mindig a könnyebbséget keresik, a magunkba való bezárkózást. Qui nous pousse à rester dans notre canapé. Pontosan, amelyek arra indítanak bennünket, hogy maradjunk nyugton a kanapénkon. Mais le pape dit, c'est pas seulement une lutte contre le monde, hein, mais c'est aussi une lutte contre notre propre fragilité. Tehát igazából nem csak a világ ellen kell küzdenünk, hanem a saját törékenységünk ellen. Contre nos propres inclinations. A saját hajlamaink ellen. Voyez, et puis il dit, chacun a la sienne.
És erre azt mondja a Szent Atya, mindenkinek megvan a sajátja. La paresse, la luxure, l'envie, la jalousie. A lustaság, a vágyaink, és most meg akarom keresni. C'est le 158? 159. 159. Ez a küzdelem nem csak a világ és a világias gondolkodás ellen folyik, melyek megtévesztenek, elkábítanak, és örömtelenül és elkötelezettség nélkül középszerűvé tesznek. Voyez, on a tous ces... Bocsánat, még tovább olvasom, je vais continuer, parce que je n'ai pas cité, pardon. Nem is korlátozódik csupán a saját törékenységünk és rossz hajlamaink elleni harcra, melyekből mindenkinek megvan a magáé, lustaság, érzékiség, irigység, féltékenység, hanem állandó küzdelem az ördög ellen is, aki a rossz fejedelme. Voyez, on a tous... Mindannyiunknak megvan a gyenge pontja, a törékenysége. Et c'est important de savoir les discerner. És nagyon fontos, hogy ezeket meg tudjuk különböztetni. Ça peut être la jalousie, ça peut être le découragement. Az irigység, a bátortalanság. Mais il faut les reconnaître parce que c'est le moyen pour pouvoir combattre. Föl kell, hogy ismerjük őket, hogy küzdeni tudjunk ellenük. Parce que ce combat spirituel, il est aussi, et le pape va beaucoup insister là-dessus, il est aussi contre le diable. Mert a lelki küzdelem az ördög ellen is folyik, és ezt nagyon hangsúlyozza a Szent Atya. Alors, le diable, on en a déjà parlé hier un peu. Tegnap már beszéltünk róla, mármint az ördögről egy kicsit. Mais le pape insiste pour en parler, pour dire qu'il existe. Tehát hangsúlyozza a Szent Atya, hogy ő létezik valóban. Parce que vous savez qu'il y a beaucoup de gens aujourd'hui qui disent, même parfois dans l'Église, mais le diable, c'est un mythe. Tudjátok, hogy még az egyháziak közül is sokan mondják, hogy az ördög léte csak egy mitosz. Alors le pape au numéro 160, 160-as pontban így folytatja a pápa. Il en parle beaucoup. Il dit déjà le diable, on le voit dès le début de la Bible. Azt mondja a Szent Atya, hogy már a Biblia elején találkozunk vele. C'est ce qu'on a vu hier, le récit de la création. Ezt láttuk tegnap a teremtés idézetében, amit idéztünk a teremtés történetből. Mais le pape nous dit, c'est même Jésus qui, enfin Jésus en parle souvent, mais dans la prière du Notre Père, amikor Jézus nekünk adta a mi atyánkot, eh bien, il nous demande de prier tous les jours, et à chaque fois que nous prions cette prière, de demander au Père de nous délivrer du mal. Minden nap, amikor mi imádkozzunk a mi atyánkot, akkor azt kérjük, hogy szabadítson meg a rossztól, a gonosztól. Et alors, en français, on dit le mal, mais le terme en latin, c'est plus le malin. Franciául azt mondjuk, hogy rossz, de itt inkább a gonoszról van szó. Et le pape dit le malin, c'est une personne, c'est un esprit spirituel. A gonosz az egy személy, az egy lelki valóság. Alors on en a parlé hier, il veut nous tendre des pièges. Tegnap beszéltünk róla, hogy mindenféle csapdákat készít nekünk. Et le principal, c'est qu'il veut nous détourner de notre identité de chrétien. És a fő csapdája az, hogy a keresztény identitásunktól eltérítsen bennünket. De notre dignité d'enfant de Dieu. Isten gyermeki méltóságunktól. Et c'est pourquoi Jésus nous a enseigné de demander tous les jours d'être délivrés du malin. Ezért tanította nekünk Jézus, hogy minden nap kérjük, hogy megmentsen bennünket a gonosztól. Et le pape dit, si nous croyons que le diable c'est une mythologie, és hogyha csak azt hiszük, hogy az ördög egy mitosz, eh bien alors nous allons relâcher notre attention. Igazából lanyhulni fog a figyelmünk. Et nous allons moins bien nous défendre. És akkor kevésbé tudunk majd védekezni. Et alors c'est comme ça que le diable va détruire nos familles, nos communautés. És így fogja az ördög összetörni a családjainkat és a közösségeinket. Et c'est vrai qu'on peut retenir que la première tactique du diable, c'est de nous faire croire qu'il n'existe pas. Igazából az ördög elsődleges taktikája azt, hogy elhiteti velünk, hogy ő nem létezik. Ouais, on a vu hier que c'était le menteur. Eh bien, le premier mensonge, c'est de faire croire qu'il n'existe pas. Tehát mi láttuk, hogy ő a csaló, és az első hazugsága az ez, hogy ő nem létezik. Et alors après, vous vous souvenez les autres mensonges, les mensonges sur qui est Dieu.
többi hazugságai között például az is van, hogy ki Isten. Il déforme le visage de Dieu qui est notre Père, qui nous aime. Isten arcát is hát összetöri bennünk, eltorzítja, hiszen Isten a mi atyánk. Et puis l'autre mensonge, c'est le mensonge sur nous-mêmes. A következő hazugság az saját magunkkal kapcsolatos. Il déforme notre propre image, notre beauté, notre dignité. Eltorzítja a saját magunkról alkotott képünket és a méltóságunkat. Alors le pape nous invite à prendre les armes pour le combat spirituel. Arra hív a Szent Atya, hogy fölvegyük a lelki küzdelembe a fegyvereket. Alors on va voir quelles sont ces armes dont nous parle Saint Paul dans la lettre aux Éphésiens au chapitre 6. Meg is fogjuk nézni, hogy mik ezek a fegyverek, amelyről Szent Pál beszél az Efezusi levél 6. fejezetében. Le pape nous dit que cette invitation de Saint Paul, ce ne sont pas des paroles romantiques. Azt mondja Szent Atya, hogy Szent Pálnak ezek a szavai nem a romantikán alapulnak. Parce qu'il y a un vrai combat, et ce combat, il est contre des ennemis vraiment puissants. És hogy ez egy valódi harc az erős ellenség ellen. Et Saint Paul nous dit, nous ne luttons pas contre des êtres de sang et de chair. Szent Pál pedig azt mondja nekünk, hogy mindjárt meg akarom keresni az idézetet. Éphésiens. 6:11. Ouais. 6:16. Éphésiens 12 là. Nous ne luttons pas. Je comprends le hongrois, ça y est. Oké. Mert nem a vér és a test ellen kell küzdenünk, hanem a fejedelemségek ellen, a hatalmasságok ellen, a sötétség világának kormányzói ellen, a gonoszságnak az ég magasságaiban lévő szellemei ellen. Donc vous voyez, c'est un combat contre un ennemi qui est très puissant. Egy nagyon erős ellenség ellen kell küzdenünk. Il faut pas prendre ces mots comme quelque chose de symbolique. Il y a vraiment une guerre. Tehát ez nem szimbólum, ez egy valódi harc, háború. Et donc nous devons résister. Nous devons nous armer pour le combat. Harcolnunk kell, ellen kell állnunk, és fegyvereket kell használnunk a harcban. Voilà. Alors, quelles sont ces armes dont nous parle Saint Paul? Milyen fegyverekről beszél nekünk az apostol? La première, c'est qu'il nous dit prenez le ceinturon de la vérité. Az első fegyver az, hogy úgy álljatok tehát, hogy derekatokat övezzétek fel igazságossággal. Alors, la vérité, on en parle beaucoup dans l'Évangile. Jésus nous dit, qui fait la vérité vient à la lumière. Jézus is sokat beszél az igazságról, és azt mondja, hogy aki az igazságot cselekszi, az a fényre jön. Donc, faire la vérité chasse le démon. Ha az igazságot cselekedjük, akkor elűzzük az ördögöt. Jésus dit, la vérité vous rendra libre. És azt is mondja, hogy az igazság szabaddá tesz benneteket. Et la vérité, alors Saint Paul parle d'un ceinturon. Moi, j'imagine toujours le ceinturon du pantalon. Szent Pál erről a bizonyos övről beszél, én például gondolok a nadrágon övre. Si vous enlevez la ceinture, le pantalon tombe. Ha leveszitek az öveteket, leesik a nadrágotok. Vous cassez la figure. Aztán akkor beveritek a fejeteket, vagyis alors que si vous gardez la ceinture, vous restez debout. Viszont, hogyha megvan az övetek, akkor állva maradtok. Voilà, la vérité, eh bien, un moyen de la trouver, c'est de la faire, c'est la confession. Tehát azért, hogy az igazságot megtaláljátok, a legfontosabb eszköz ehhez, hogy meggyónjátok a bűneiteket. Là, je vous invite à aller au forum avec le Père Balázs. Először is arra hívlak benneteket, hogy menjetek el a Balázs Atya fórumára. Voilà. Qui vous expliquera tout sur la confession. Aki mindent el fog nektek magyarázni a gyónással kapcsolatban. Alors la deuxième arme, c'est la cuirasse de la justice. A második fegyver az a megigazulás vértje. Alors là, il faut imaginer les soldats romains. El kell képzelni a római katonákat, qui portent une cuirasse. Akik föl vannak vértezve. Et la cuirasse, elle est là pour nous protéger, pour protéger le cœur, qui est vital. Igazából ez a vért, a szívet védi, ami a legfontosabb szervünk. Alors, c'est quoi cette justice? C'est la justice que Jésus nous a apportée.
Milyen igazságosságról van itt szó, arról, amit Jézus adott nekünk. Ce n'est pas notre propre justice, hein. C'est Jésus, le seul juste, qui nous rend juste. Nem a saját igazságosságunkról van szó, hiszen Jézus egyedül igaz, és ő tesz bennünket igazzá. Donc cette cuirasse, elle protège notre cœur des accusations du diable. Hein? Igazából ez a vért a szívünket védi meg az ördögnek a vágyaitól, a vádaskodásaitól. Le diable, il veut nous culpabiliser, nous laisser dans la culpabilité. Azért, mert az ördög bennünket bele akar helyezni a lelkiismeret furdalásba, és ott akar bennünket hagyni. Vous vous souvenez, il dit, tu as vu, tu es encore tombé dans ce péché, tu n'y arriveras jamais, tu es vraiment une merde. Il le dit. Igen, szóval ez úgy hangzik, hogy te senki vagy, elestél, benn fogsz maradni a ezbetűs dologba, amiben belestél. Il le dit, c'est vrai, il le dit. Hein, vous le savez, vous l'avez déjà entendu dans votre cœur. Ugye hallottátok már ezt a szót a szívetekbe, vagy ezeket a kifejezéseket? Tu te vautres, tu n'y arriveras pas, hein? T'es pas capable. Te senki vagy egyszerűen, semmire vagy, nem vagy képes. Képtelen vagy mindenre. Qui vous dit la sainteté c'est pour les héros, c'est pas pour toi. A szentség az nem neked való. Felejtsd el. Mais j'aime beaucoup cette parole de Saint Jean qui nous dit si notre cœur nous condamne. Nagyon szeretem Szent Jánosnak ezt az igéjét. Dieu est plus grand que notre cœur. Mert ha szívünk vádol is minket, Isten nagyobb a szívünknél, és tud mindent. Dieu nous connaît, Dieu voit ce qu'il y a au fond de notre cœur, il sait nos bons désirs. Ismer bennünket, tudja, mi lakik a szívünk mélyén, ismeri a jó vágyainkat. Et donc nous devons garder cette cuirasse qui nous protège de la culpabilité. Ezért ezt a vértet magunkon kell hordani, amely megment bennünket a lelkiismeret furdalástól, annak a marcangolásától. Alors, une autre arme dont parle Saint Paul, hein, c'est les pieds chaussés de l'ardeur à annoncer l'évangile de la paix. A másik fegyver, amiről beszél Szent Pál, lábatok sarúja legyen a béke evangéliumának hirdetésére való készség. Oui. Ça, c'est pour dire que notre foi, elle grandit, elle s'affermit quand on la partage. Ez azt jelenti, hogy a hitünk akkor fog növekedni, hogyha megosztjuk. Alors pour être de plus en plus fort dans la foi, tehát lehettek minél erősebbek a hitben. Eh bien, il nous faut le désir de l'annoncer, de témoigner aux autres de notre expérience. Ehhez az kell, hogy elinduljatok a másik felé, a többiek felé, hogy megosszátok a tapasztalatotokat. Et plus nous témoignons de l'amour de Dieu, minél inkább tanulságot teszünk Isten szeretetéről, plus les fausses images de Dieu dans notre cœur vont disparaître. Annál inkább eltűnnek a hamis képek a szívünkben Istennel kapcsolatban. Alors l'arme suivante, hein, je vais en parler plus, c'est le bouclier de la foi. A következő fegyver az a hitnek a pajzsa. Et Saint Paul dit le bouclier de la foi qui vous permettra d'éteindre toutes les flèches enflammées du mauvais. Ezzel kapcsolatban azt mondja Szent Pál, amellyel kiolthatjátok a gonosz minden tüzes nyílát. Voilà, croire toujours dans l'amour de Dieu, dans sa miséricorde, dans sa providence. Mindig hinnünk kell Istennek a szeretetében, az irgalmában és a gondviselésében. J'étais touchée, je crois que c'était avant-hier soir, la première messe de cette parole. Tegnap előtt este az első szentmisében megérintett ez az ige. Les textes de la messe étaient un peu difficiles. Kicsit nehéz szövegek voltak a misében. Mais il y avait juste la parole finale de la première lecture. Az első olvasmány utolsó igéje. Je me souviens plus quel prophète en fait. Je crois que c'était Amos. Ámosztól volt, Ámosz profétától. Qui dit cette phrase qu'il faut retenir. Ezt a mondatot mondta, amelyet meg kell, hogy jegyezzünk. Si vous n'avez pas la foi, vous ne pourrez pas tenir. Hogyha nincs meg a hitetek, nem fogtok kitartani, nem fogtok fennmaradni. Ça c'est un avertissement qu'il faut retenir. Ez egy olyan figyelmeztetés, amelyet mélyen meg kell jegyeznünk. La foi, c'est ce qui nous permet de nous cacher, de nous réfugier en Dieu. A hit az, amely megengedi nekünk, hogy elbújjunk és menedéket találjunk Istenben. Et c'est ce qui nous permet de nous protéger de toutes les attaques du diable. Ami megengedi nekünk, hogy védelmet találjunk az ördög minden támadásában. Et vous savez, le bouclier, on peut le mettre devant, on peut le mettre au-dessus, derrière, à droite, à gauche.
Tudjátok, hogy a pajzsot azt mindenfelé tehetjük fölül, alul, balra, jobbra, mindenfelé tarthatjuk a pajzsunkat. Voilà, la foi, c'est croire que Dieu est là, à ma droite, à ma gauche, au-dessus, derrière, devant. A hit pontosan ezt jelenti, hogy Isten körbevesz engemet, alulról, fölülről, jobbról, balról, előről, hátulról, minden irányból. Si vous avez l'occasion, allez voir sur Internet la belle prière de Saint Patrick. Tehát megint csak az interneten találhatjátok meg Szent Patriknak a szép imáját. Où il dit ça, voilà, Dieu devant, derrière, à ma droite, à ma gauche. Isten előttem, mögöttem, balra, jobbra, alul, fölül. C'est ça la foi, c'est croire que nous sommes en lui, nous sommes en Dieu, qu'il est à nos côtés à chaque instant. Ez a hit, amely azt jelenti, hogy mi Istenben vagyunk és körülvesz bennünket minden pillanatban. Mais parfois on ne le sent pas du tout. Néha pedig egyáltalán nem érezzük ezt. Vous vous souvenez le témoignage de Dori avant-hier soir, qui Dominak a tanulságtétele, Dori tanulságtétele tegnap előtt este így hangzott. Qui nous disait qui nous racontait cette retraite là, ou ce camp où vraiment tout allait mal, et elle avait demandé à Dieu d'être vraiment présente à lui. Egy lelki gyakorlaton, egy tábor során nagyon rosszul érezte magát, és azt kérte, hogy Isten valóban legyen jelen az életében. Et elle avait l'impression pourtant d'un mur entre elle et Dieu. És azt érezte, hogy egy igazi fal van közte és Isten között. Et puis les choses allaient mal encore après avec aztán még rosszabbul mentek a dolgok. Voilà. Et puis elle a quand même décidé d'aller prier. De mégis eldöntötte, hogy elmegy imádkozni. Ça veut dire, elle a décidé, je veux croire. Eldöntötte, hogy hinni akar. Et vous vous souvenez qu'elle a reçu cette grâce de la joie. És emlékeztek, hogy az öröm kegyelmét de se kapta rendre meg. compte que le fait de ne pas sentir Dieu, ce n'était pas important. Megértette, hogy nem érezte Istent, ez igazából nem is volt fontos neki. Et ça, c'est vraiment très important que nous comprenions. La foi, ce n'est pas nos impressions, nos ressentis. Tehát nagyon fontos, hogy megértsük, hogy a hit az nem csak az érzéseinken, meg az adott életérzésünkön múlik, helyzetünkön múlik. La présence de Dieu autour de nous, en nous, elle ne dépend pas, elle ne s'évalue pas sur mes émotions, mon cœur qui bat. Az Isten jelenléte bennünk és körülöttünk nem attól függ, hogy hogyan érezzük magunkat. Parce que Dieu nem az mutatja meg az értékét, hogy hogyan érzem magamat. Parce que Dieu est un être spirituel. Mert Isten lélek. C'est un esprit qui ne se voit pas, qui ne se sent pas. Isten lélek, akit nem lehet látni és nem lehet érezni. Mais s'il permet parfois que nous l'expérimentions, que nous ressentions sa présence. De hogyha néha megengedi, hogy megtapasztaljuk és érezzük őt. C'est juste un cadeau. Ez egy ajándék éppen, semmi más. C'est juste une grâce qu'il nous fait. Egy kegyelem, amelyet megenged nekünk. Pour nous montrer qu'il est là. Épp, hogy megmutassa, hogy itt van. Parfois pour nous sortir de nos impasses. Néha épp azért, hogy a zsákutcáinkból kiszedjen. Pour nous encourager, pour aller de l'avant. Hogy bátorítson, hogy előre menjünk, haladjunk tovább. Mais habituellement, et c'est normal, nous ne pouvons pas le toucher, nous ne pouvons pas le sentir. Általában pedig nem tudjuk őt megérinteni és megérezni. Et parfois, Dieu permet qu'on ne ressente plus sa présence pendant 1 heure, 2 jours, 1 semaine, 2 mois, 1 an, des années. Néha Isten megengedi, hogy egy-egy percre, órára, napra, hónapra, évekre ne érezzük a jelenlétét. Vous savez peut-être cette histoire que Mère Teresa, que nous admirons tant pour sa charité. Hogy Teréz anyával kapcsolatban, akit annyira imádunk, tisztelünk az ő nagy szeretete miatt. A passé des années avec l'impression que Dieu était loin d'elle. Éveket töltött ebben az állapotban, hogy azt érezte, hogy Isten távol van tőle. Son ressenti, c'était qu'il y avait une distance entre elle et Jésus. Azt érezte, hogy nagy távolság van közte és Jézus között. Ça s'appelle la nuit, la sécheresse, l'obscurité. Ezt hívják éjszakának, szárazságnak, homálynak. Et ça peut nous arriver. És ez velünk is megtörténhet. Moi, je peux en témoigner. Des années, vraiment plus rien, plus de désir.
l'impression que Jésus me laisse toute seule. Ezt én is tanúsíthatom, hogy semmi vágyunk nincs, semmi érzésünk, mint hogyha elhagyott volna bennünket Jézus éveken keresztül. Mais c'est une impression. Et ma foi, la foi de Mère Teresa lui a fait dire, il est là, il est toujours là. De ez csak egy képzelődés, és úgy, ahogy Teréz anyánál is, a hitünk igazából közben növekedik, aki azt mondja nekünk, hogy Isten itt van. Alors il ne faut pas avoir peur, il ne faut pas avoir plein de réflexions quand on a l'impression que Dieu est loin. Nem kell ettől félnünk, elsősorban másodszor meg ne gyártsunk erre mindenféle teóriákat, hogy Isten távol van. C'est seulement un appel à poser un acte de foi. Igazából arra hív bennünket ezáltal Isten, hogy egy hitlépést tegyünk meg. Oui, poser un acte de foi, poser des actes de foi, c'est ça qui fait grandir notre foi. Igazából ezek a hitlépések segítenek, hogy növekedjen a hitünk. Voilà. Dieu est et cela suffit. Isten létezik, és ez elég. Dieu est, cela suffit. Isten létezik, és ez elég. Et donc, j'aime beaucoup cette parole aussi qui dit poser un acte de foi, c'est toucher Dieu. Et toucher Dieu, c'est toucher du feu. Nagyon szeretem ezt az igét, hogyha egy hitlépést teszünk, akkor megérintjük Istent, megérintjük a tüzet. Même si on sent pas le feu. Akkor is, hogyha nem érezzük a tüzet. Même peut-être on sent le froid. Lehet, éppen hideget érzünk. Même peut-être on sent un mur de glace. Lehet, éppen egy jégfalat érzünk. Pourtant on touche du feu. Pedig tüzet érintettünk meg. Et le feu, eh bien, il purifie, il guérit, il nous transforme. És ez a tűz, ez megtisztít, meggyógyít és átalakít. Le feu, il fait de nous des foyers, des brasiers. Tehát ezek a tüzek bennünket tűzhelyekké, vagy éppen parázsá alakítanak át. Voilà, alors, il faut poser des actes de foi. Et ça, c'est vraiment une arme très importante. Tehát nagyon fontos fegyver a hitlépéseknek a fegyvere. Il dit, prenez le casque du salut et le glaive de l'esprit, c'est-à-dire la parole de Dieu. A következő fegyver, amit Szent Pál ad nekünk, vegyétek fel az üdvösség sisakját és a lélek kardját, vagyis az Isten igéjét. La parole de Dieu, c'est la parole de vie. Az Isten igéje az élet igéje. Et si c'est le casque, c'est parce que ce casque, il nous protège, il protège notre intelligence des attaques du diable. A sisak azt jelenti, hogy az értelmünket megvédi az ördög támadásai ellen. Et c'est aussi le glaive, une épée. Ez egy kard is egyben, egy tör. Pour arrêter les coups du diable, mais aussi pour contre-attaquer. Egyrészt, hogy megállítsuk az ördög támadását, másrészt pedig ellentámadást indítsunk. Moi, j'ai fait une année d'escrime, et donc j'aimais beaucoup me battre avec l'épée. Et ben, imaginez la parole de Dieu, elle peut combattre le diable. Egy évig vívtam, úgyhogy van tapasztalatom ezzel, és nagyon szeretem ezt az igét, mert megmutatja, hogy harcolhatunk az ördög ellen. Donc il faut lire la parole, il faut la fréquenter. Et le pape le dit très souvent aux jeunes, lisez la parole chaque jour. Tehát nagyon gyakran kell, rendszeresen kell olvasnunk az Isten igéjét, és ebbe bátorít bennünket a Szent Atya, hogy minden nap olvassátok az Isten igéjét. Voilà, on en a beaucoup parlé hier soir. Sokat beszéltünk tegnap este erről. Il faut toujours avoir l'évangile dans sa poche, trouver le petit évangile. Tehát legyen az evangélium a zsebetekbe, és találjátok meg a legkisebb kiadást. C'est Jésus qui nous parle directement. Jézus beszél hozzánk közvetlenül. Et puis on peut faire des choses très simples, mais embrasser Jésus, embrasser la parole. Meg kell csókolni az Isten igéjét, akkor Jézus csókoljuk meg, ennyi. On peut avec un crayon, avec de la couleur, noter toutes les paroles qui nous touchent. Például egy ceruzával, vagy akár színes tollal is megjelölhetjük az igéket, amelyek megérintenek bennünket. Il faut lire la parole de Dieu. C'est ce qui nous rend plus forts. Ez tesz bennünket erőssé. Et puis c'est aussi la parole qui va me dire qui je suis. Az ige megmutatja, hogy ki is vagyok én valóban. Plus je vais lire la parole, plus je vais comprendre pourquoi j'ai été créé. Minél többet olvasom az igét, annál inkább megértem, hogy miért teremtettem meg. Pourquoi, pour quel projet Dieu m'a créé. Milyen tervnek vagyok a részese Isten tervében.
et plus je vais pouvoir répondre à son projet d'amour. És ezáltal egyre teljesebb módon tudok válaszolni Isten tervére. Lire la parole, c'est nous inculturer, comme on disait hier, nous inculturer au royaume de Dieu. Az ige olvasásával inkulturálódunk Isten országába. Alors, l'arme suivante, je développe pas plus la parole, parce qu'on en a parlé hier. Most az igéről többet nem beszélek. A következő fegyver. L'arme suivante, c'est la prière et la supplication. Az imádság és a könyörgés. Saint Paul nous dit, restez éveillés, soyez assidus à la supplication pour tous les fidèles. Szent Pál azt mondja, minden imádságban és könyörgésben, és ő benne virrasszatok, teljes álhatatossággal könyörögve az összes szentért. Oui, il nous faut apprendre à prier comme des enfants de Dieu. Meg kell tanulnunk, hogy Isten gyermekeként imádkozzunk. Des enfants confiants que Dieu, leur Père, notre Père, va répondre à notre prière. Akik bíznak abban, hogy az Atya Isten válaszolni fog az imáinkra. Vous connaissez cette parole de Jésus qui dit ne rabâchez pas comme les païens. Emlékeztek arra az igére, amikor Jézus azt mondja, hogy ne szaporítsátok a szót, mint a pogányok. La prière du chrétien, c'est une prière qui est faite à partir du royaume, c'est-à-dire on voit les choses à partir du point de vue de Dieu. A keresztény ima azt jelenti, hogy az Istennek a nézőpontjából látjuk az életet, magunkat. Jésus nous dit, quand vous priez, croyez que vous l'avez déjà reçu. Azt mondja Jézus, hogy amikor imádkoztok és kértek, akkor higgyétek, hogy már meg is kaptátok. Alors, on ne reçoit pas toujours comme on aurait voulu. Hát nem mindig úgy kapjuk meg a választ, ahogy szerettük volna. Mais ce qui est sûr, c'est qu'on reçoit toujours ce qui est bon pour nous. Ami biztos, hogy ami jó nekünk, azt megkapjuk. Il faut croire que notre prière est toujours exaucée. Hinni kell abba, hogy mindig meghallgatáson nyer az imádságunk. Alors là, c'est pareil, il y a un atelier cet après-midi sur la prière de supplication, donc vous pourrez aller. Ma délután a közbenjáró imáról is lesz műhely, oda is elmehettek. J'ajoute quelques points qui ne sont pas dans le texte de Saint Paul. Most néhány pontot hozzáteszek, amelyek nincsenek benne Szent Pál szövegében. Rapidement, mais parce que, alors que c'est pourtant essentiel, on y reviendra. Mais dans la prière, eh bien, il y a la contemplation de Jésus. Az imádságban ott van Jézus szemlélése. Et ça, c'est très important. C'est la clé de tout. Ez mindennek a kulcsa. Plus on va prendre du temps pour prier, fréquenter Jésus, plus on va lui ressembler. Minél többet imádkozunk és Jézus közelében élünk, annál inkább hasonlítunk hozzá. Il y avait un père du désert qui disait on devient ce que l'on regarde. Egy egyházatja mondta, hogy azzá válunk, amit szemlélünk. Voyez, ça veut dire que si on regarde des films violents ou de la pornographie, eh ben ça nous blesse et puis ça déteint sur nous. Ha erőszakos filmeket nézünk, vagy pornográfiát, az megsebez bennünket. Nous sommes appelés à passer du temps pour contempler Jésus. Arra hív bennünket Jézus, hogy szálljunk arra időt, hogy szemléljük őt. Voilà, pour demeurer avec lui et nous laisser regarder par lui. Hogy vele maradjunk és hagyjuk, hogy ő nézzen bennünket. Et ça, c'est l'adoration, l'adoration du Saint-Sacrement, de Jésus qui est le pain de vie. Igazából ez a szentségimádás, az élet kenyerének az imádása. Donc une autre arme et qui est essentielle évidemment, c'est l'Eucharistie, c'est recevoir Jésus comme le pain de vie. A másik fegyver egyértelműen a szent áldozás, az élet kenyerének a fogadása. Alors, une dernière petite clé, mais j'aime beaucoup cette parole de Saint François d'Assise qui dit « La meilleure arme contre le démon, c'est l'esprit de joie ». Szent Ferenc mondta, hogy a legjobb fegyver az ördög ellen az öröm lelkülete. C'est la joie, c'est la louange, c'est l'humour. Igazából ez az öröm, a dicséret és a humor. Ça fait fuir le démon. Ez el fogja riasztani az ördögöt. Voilà. Alors, si vous voulez bien, avant d'aller plus loin, je vous propose de prendre une petite minute de silence pour que vous puissiez
regardez un peu ces armes et puis demandez à Jésus de vous montrer quelle arme il vous donne particulièrement. Quelle arme vous pouvez prendre pour l'avenir, plus particulièrement. Peut-être Igazából most megállunk egy percre, azért, hogy egy kicsit elgondolkozzunk azon, hogy milyen fegyverre van leginkább most szükségünk a jövővel kapcsolatban, melyik fegyvert akarjuk kérni Jézustól azért, hogy... Voilà. Alors, azért, mert ez fontos. Ah oui. Eh bien, oui, ça va être peut-être la parole de Dieu ou ça va être la cuirasse de la justice. Tehát az Isten igéje, vagy például az igazságnak a vértje, stb. Voilà. Alors, de toute façon, peut-être vous avez pris des notes et vous allez vous souvenir. On va prendre 1 minute de silence et vous allez demander à Jésus quelle arme il veut vous donner. Ha kell, nézzétek egy picit a jegyzeteiteket, amelyeket most írtatok le, és imádkozzatok Jézushoz, hogy melyik fegyvert akarja nektek adni most. Voilà. Voilà, alors maintenant je vous invite à vous lever parce que vous êtes maintenant des soldats pour Dieu. Most arra hívlak benneteket, hogy álljunk föl, hiszen Isten katonái vagytok. Je suis sûr que vous êtes décidés au combat. Már biztos kész vagytok a harcra. Alors je vais vous donner un petit truc qui peut aider, mais quand vous sentez que vous êtes vraiment tenté par n'importe quoi, le découragement ou par quelque chose de faire quelque chose de mal. Most adok nektek egy kis titkot, egy kis fontos dolgot, amikor el vagytok keseredve. Alors, eh bien, il faut chasser le démon. El kell űzni az ördögöt. Il faut agir comme des combattants. Harcosok módjára kell cselekedni. Alors, si vous voulez bien, on va chasser le démon. Most elfogjuk őt. Vous savez, la Vierge Marie, on dit que la femme a écrasé la tête du démon Szűzanyával kapcsolatban azt mondja a Szentírás, avec son pied. hogy a sarkával összetörte a kígyó fejét. Eh bien, on peut nous-mêmes chasser le démon. Et je vous invite à le faire avec votre pied là. Et chasse le démon. Mi is el tudjuk őt űzni, és csináljátok ezt a lábatokkal, amit én. Oui, va-t'en, chasse le démon. Menj el. Üzd el. Tu m'auras pas comme ça, hein? Nem fogsz engemet megszerezni. Vraiment, c'est moi le plus fort parce que je suis avec Jésus. Én erősebb vagyok, mert én Jézussal vagyok. Alors ça a l'air débile comme ça, hein? Mais il y a des moments où on est vraiment au fond du trou. És kicsit ilyen dilis dolognak tűnik ez, de igazából ez nagyon mély dolog. Et il faut faire fuir le démon, hein? El kell őt űznünk. Eh bien, vous en souviendrez quand vous serez tenté dans la tentation. Levez-vous et donnez-lui des coups de pied. Emlékezzetek rá, amikor kísértésbe lesztek, keljetek Écraser la tête du démon. Csináljátok ezt. Voilà. Az ördögnek a fejét így kell összetörnünk. Voilà. Le démon n'est rien devant Jésus. Nincsen semmi fegyvere Jézus ellen. Voilà. Et nous, peut-être on est un peu comme des petits David avec des petits cailloux. Olyanok vagyunk, mint a kis Dávid, akinek kis kavicsai voltak.
Mais David a battu Goliath, de legyőzte Góliátot. avec ses armes. Alors on peut s'asseoir. Az ő saját fegyvereivel, üljetek le. Mais vous voyez, on a pris les armes du combat, mais ça ne suffit pas encore. Tehát magunkhoz vettük a harci fegyvereinket, de ez még mindig nem elég. Parce que justement, le diable, c'est comme Goliath. Mert pontosan olyan az ördög, mint Góliát. Et nos petites armes, elles ne servent à rien s'il n'y a que ça. Semmit sem használnak a kis fegyvereink, hogyha nincsen Vous másunk. connaissez cette parole de Jésus qui dit on pose la question à Jésus, qui peut donc être sauvé? És emlékeztek, amikor Jézusnak föltették ezt a kérdést, akkor hát ki üdvözülhet? Et Jésus répond, aux hommes c'est impossible, mais à Dieu tout est possible. Jézus rájuk tekintett, és így szólt, embereknek lehetetlen ez, de Istennek minden lehetséges. C'est vrai, Dieu nous demande l'impossible. Igaz, hogy Isten lehetetlent kér tőlünk. Parce que la morale chrétienne, les conseils de l'évangile, c'est impossible à vivre. Igaz, hogy a keresztény erkölcsöt és az evangéliumot a maga teljességében lehetetlenség megélni. Si vous y arrivez, vraiment, je vous tire mon chapeau. Hogyha egyedül erre képesek vagytok, akkor megemelem a kalapomat előttetek. C'est vrai, il y a quelque chose d'héroïque dans les appels de l'évangile, les conseils de Jésus. Hogy az evangéliumi hívásban és tanácsokban valami hősies van. Mais Dieu ne nous dit pas, débrouille-toi maintenant. De nem mondja nekünk soha Isten, hogy old meg magad. Dieu veut nous donner sa grâce. Mert kegyelmet akar nekünk adni. Sa grâce, c'est-à-dire ses forces surnaturelles. Vagyis a természet fölötti erejéből részesít. Et donc, il faut nous disposer à accueillir sa grâce. És hát elő kell készíteni magunkat, hogy befogadjuk a kegyelmet. Et sur ce point très important, eh bien, le pape va dénoncer deux hérésies. A pápa leleplez a levelében 2 tévtanítást. Deux hérésies qui sont passées, mais qui sont encore des risques fréquents aujourd'hui pour les chrétiens. Amelyek már a múlthoz is tartoznak, de ma is hát elég nagy veszélyeket tartogatnak a keresztények számára. Alors, il dit le premier, c'est le gnosticisme. Az első a gnoszticizmus. C'est croire que c'est la connaissance qui va nous sauver. Ez azt jelenti, hogy azt hisszük, vagy azt hiszik, akik ebben benne vannak, hogy az ismeret az, ami üdvözít minket. C'est croire que c'est la théologie, la morale, le fait d'avoir tout étudié. Ismerjük a teológiát, az erkölcsi tanítást, mindent tanultunk. Qui va nous sauver. Amely majd üdvözít. Et alors, on va se croire meilleur que tout le monde. Mindenkinél jobbnak tartjuk magunkat. On va se croire déjà saint. Már szentnek gondoljuk magunkat. On va condamner ceux qui en savent moins. Elítéljük azokat, akik kevesebbet tudnak ezekről a dolgokról. Et finalement, avec cette connaissance, eh bien, on va se dire, j'ai pas besoin de Dieu. És végül nincs szükségünk mindezekkel Istenre. Et finalement, la religion va devenir juste une pensée sur Dieu. A vallás így egy Istenről való gondolkodássá lesz. Et le pape dit une pensée, enfin, on devient incapable de toucher la chair souffrante du Christ. Képtelenekké válunk, hogy Krisztusnak a szenvedő testét megérintsük. Ce risque, cette hérésie, elle va nier l'incarnation de Jésus. Ez a tévtanítás, ez tagadni fogja Jézus megtestesülését. Ça c'est le premier. Et le deuxième risque, c'est le pélagianisme. Második veszély a pelagianizmus. C'est croire que l'homme peut devenir saint, être juste, sans la grâce, sans l'aide de Dieu. Ez azt jelenti, hogy az ember el tud jutni egy helyes életre a kegyelem nélkül, Isten segítsége nélkül. Mais seulement par sa propre volonté, par ses efforts. Az akarata által, saját erőfeszítései által, par ses bonnes œuvres. Cselekedetei által. Alors, si on est dans ce risque, ce pélagianisme, on peut parler de la grâce de Dieu. Ha ebben a hibában vagyunk, beszélhetünk ugyan Isten kegyelméről. On peut dire à tout le monde que tout est possible par la grâce de Dieu. El is mondhatjuk mindenkinek, hogy minden lehetséges Isten kegyelmével. Mais dans le fond, on va se comporter en ne comptant que sur notre volonté.
De igazából úgy fogunk viselkedni, hogy csak a saját akaratunkban bízunk. Voyez, ça arrive, hein, et ça conduit souvent à une obsession pour la loi. Igazából ez előfordul, és ez egy megáltalkodott ragaszkodás fog jelenteni a törvénnyel kapcsolatban. Une forme de rigidité. Egy merevséget fog jelenteni. Et parfois, le pape le dit, un soin excessif pour la liturgie, parce qu'on n'est que dans la forme. Ezt a pápa mondja, túlzott gondoskodás a liturgia külsőségeivel kapcsolatban, stb. Mais le pape rappelle cette parole de Saint Paul aux Romains au chapitre 9, verset 16. Emlékeztet bennünket a Szent Atya Szent Pál apostol levélének a 9. fejezetére, 11-től 16-os pontig, versig. Il n'est pas question de l'homme qui veut ou qui court. Igen, ezt most meg fogom keresni. Igen. Nem azon fordul a dolog, aki erőlködik vagy törekszik, mais il est question de Dieu qui fait miséricorde. Hanem a könyörülő Istenen, ő az, aki előbb szeretett minket. Dieu nous a aimés le premier, et c'est lui qui nous sauve. Ő az, aki előbb szeretett bennünket, és ő az, aki üdvözít minket. Ça sera pas nos œuvres, nos efforts qui vont nous sauver. Nem a saját cselekedeteinkből vagy erőfeszítéseinkből igazolunk meg. Oui, Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus disait cette parole. Hein? Kis Szent Teréz mondta ezeket a szavakat. Au soir de la vie, je paraîtrai devant vous les mains vides. Életem estén üres kézzel fogok megjelenni előtted. Car je ne vous demande pas, Seigneur, de compter mes œuvres. Mert nem azt várom tőled, Uram, hogy vedd számba a tetteimet. Toutes nos justices ont des taches à vos yeux. Minden igazságunk tökéletlen a te szemedben. Et alors le pape, du coup, donne des conseils pour favoriser la grâce. Hein. Il va plutôt même dénoncer les obstacles à la grâce. A Szent Atya segít bennünket, olyan tanácsokat ad, hogy a kegyelem műve kibontakozzon, és rámutat néhány akadályra ezzel kapcsolatban. Alors, les obstacles à la grâce, ça va être le manque d'humilité, de patience et de confiance. A kegyelem útjában álló akadályok, az alázat, a türelem és a bizalom hiánya. Ce qui veut dire que pour attirer la grâce, eh bien, il faut déjà l'humilité. Azért, hogy a kegyelmet magunkhoz vonzzuk, már szükségünk van az alázatra. Et donc là, le pape dit que c'est l'absence c'est quand on ne reconnaît pas sincèrement nos limites. Amikor nem ismerjük el őszintén a korlátainkat. Que on empêche la grâce de venir. Akkor szinte megakadályozzuk a kegyelmet, hogy hozzánk jöjjön. Donc, il nous invite à reconnaître humblement nos tentations, nos péchés. Arra hív bennünket, hogy alázatosan elismerjük a kísértéseinket és a bűneinket. Nos inclinations, nos mauvaises tendances. A rossz hajlamainkat és irányultságainkat. Et demander à Dieu de venir par sa grâce. És kérnünk kell Istent, hogy jöjjön az ő kegyelmével a segítségünkre. Et il dit cette belle parole de Saint Augustin. Ezt mondja Szent Ágostontól idézve. Donne ce que tu commandes. Tedd meg, amire képes vagy, és kérjed, amire képtelen vagy. Voilà. Add meg, Uram, amit parancsolsz, és követelj tőlem, amit csak akarsz. Voilà, faire ce que nous pouvons et demander à Dieu ce que nous ne pouvons pas. Megtenni, amit tudunk, és amit nem tudunk, azt kérnünk kell Istentől. La deuxième vertu à pratiquer, hein, c'est la patience. A második erény, amit élnünk kell, az a türelem. Et là, c'est très intéressant parce que le pape dit que, dénonce le fait de croire que peut-être Dieu va nous rendre forts par un coup de baguette magique. Hát rámutat a pápa arra a tévedésre, hogy azt gondoljuk Istenről, hogy egy varázspálca érintése bennünket tökéletessé fog tenni. Voilà, croire que ça va se faire comme ça, un claquement de doigts. Elhinni azt, hogy egy csettintés ideje alatt az megtörténik.
Mais ça, c'est pas la vie, c'est pas la réalité chrétienne. Ez nem az életet jelenti, és nem a keresztény valóságot. Et le risque, si on croit ça, c'est que comme ça va pas venir comme ça, Annak a veszélye, hogyha azt gondoljuk, hogy ez hát nem jön így rögtön, alors on va se tendre et on va faire plein d'efforts akkor neki fogunk feszülni, egy csomó erőfeszítést fogunk tenni. et on va compter seulement sur nos efforts. És végső soron csak a saját erőfeszítéseinkre fogunk támaszkodni. Et finalement, vous voyez, c'est le paradoxe, c'est on dit qu'on croit dans la grâce de Dieu, A paradox pedig ebben áll, hogy azt hisszük, hogy az Isten kegyelmében hiszünk, mais finalement, on n'y croit pas. igazából nem hiszünk benne. Et finalement, on compte que sur nous-mêmes. Igazából csak magunkra számítunk. Alors que il faut bien comprendre que la grâce de Dieu, elle vient dans le temps. Ezt nagyon fontos megértenünk, hogy az Isten kegyelmét az időben kapjuk meg, időbe ágyazva. L'œuvre de grâce que Dieu peut faire dans nos vies, la force qu'il peut nous donner, Az Isten kegyelmének a műve az életünkben, és az az erő, amit tőle kapunk, elle vient ici et maintenant, ezt most és itt kapjuk meg, mais progressivement, dans un chemin de foi. de folyamatosan egy fejlődésben és a hitnek az útján járva. Et donc cette grâce, il faut l'attendre, il faut s'y ouvrir chaque jour. Ezért kell várnunk a kegyelmet, és meg kell nyílnunk előtte minden nap. Et chaque jour, Jésus va nous montrer les pas que nous pouvons faire, les nouveaux pas. És minden nap meg fogja nekünk mutatni Jézus azt a lépést, amit meg kell tennünk, egy új lépést. Alors, si vous comprenez, si nous ne croyons pas à ce chemin progressif, Értitek, hogyha nem hiszünk ebben a folyamatos fejlődésben, eh bien c'est là que nous allons nier et bloquer la grâce. itt fogjuk igazából félreismerni, megtagadni és egyenesen megállítani az Isten kegyelmét. Alors, la dernière vertu, Az utolsó c'est erény, la confiance. a bizalom. Et le pape parle d'Abraham. Ábrahámról beszél a Szent Atya itt. Quand Dieu parle à Abraham, il lui dit « Je suis Dieu Tout-Puissant, marche en ma présence et sois parfait. » Isten így szól Ábrahámhoz, én vagyok a mindenható Isten, járj előttem és légy tökéletes. Voyez, pour accueillir la grâce de Dieu, eh bien, il faut croire qu'il est là avec nous, qu'il marche avec nous. Ahhoz, hogy higgyünk Isten kegyelmében, hinnünk kell, hogy velünk van és velünk jár. Il faut être attentif à tous les petits signes de sa présence à nos côtés. Minden apró jelre, amely jelenlétéről beszél, figyelnünk kell. Il faut reconnaître tout ce qu'il fait comme un père pour nous. Mindent föl kell ismernünk, amit jóságos atyaként tesz velünk. Il nous a donné la vie. Az életet adta nekünk. Et il veut nous donner infiniment plus. És ennél sokkal többet, végtelenül többet akar nekünk adni. Alors quand nous commençons à marcher, à vivre chaque jour avec lui, és amikor elkezdünk vele élni, vele járni életünk minden napján, et ça veut dire un combat permanent. Ez folyamatos küzdelmet jelent. Vous savez, parfois, on se rend compte que ça fait 10 minutes, 1 heure, 2 heures qu'on est en train de parler tout seul dans notre tête. Néha észreveszünk, hogy 10 perce, 1 órája, 2 órája, egészen egyedül beszélgetünk a saját fejünkben. Eh bien, il faut apprendre à ne plus rester tout seul dans notre tête. Meg kell tanulnunk, hogy nem maradjunk többé egyedül a saját fejünkben. À ne plus tourner en rond comme des orphelins. Hogy ne csak körbe forogjunk, mint az árvák. Mais apprendre progressivement à tourner nos pensées, tourner nos cœurs à chaque instant vers notre Père. És folyamatosan meg kell tanulnunk, hogy a gondolatainkat, a szívünket minden pillanatban Isten felé fordítsuk. Et si nous faisons cet effort, ça veut dire un travail sur nos pensées, sur nous-mêmes. Hogyha ezt az erőfeszítést megtesszük a gondolatainkkal és saját magunkkal kapcsolatban, eh bien, progressivement, les peurs, les angoisses qui peuvent exister vont disparaître. Apránként a félelmeink és az aggodalmaskodásaink el fognak tűnni. Voilà. Alors, ces grâces que Dieu veut nous donner, la grâce, par définition, c'est gratuit. Tehát az isteni kegyelem a saját maga természetéből kiindulva ingyenes. Et nous ne la mériterons jamais.
Sosem fogjuk megérdemelni. Et ces grâces, toutes ces grâces, elles nous viennent par Jésus. És mind ezeket a kegyelmeket Jézus által kapjuk. Jésus qui a donné sa vie pour nous. Aki az életét adta értünk. Jésus qui, au moment de sa passion, a pris sur lui tous nos péchés, tout le mal qui est en nous. Aki a szenvedése idején magára vette az összes bűnünket és minden rosszat, ami bennünk van. Pour ceux qui ont vu le film de Mel Gibson sur la passion du Christ, Aki látta Mel Gibson filmjét a Passióról, eh bien, on voit cette scène à la croix où on a l'impression que tout le mal du monde entier, la jalousie, le mensonge, la trahison, vient se concentrer sur Jésus. Látjuk, hogy a Jézus keresztje körül csoportosul a világ minden hazugsága, árulása, gyűlölete. Et Jésus va aspirer tout ce mal et il va en mourir. És Jézus mint egy magába szívja ezeket a rosszakat, és ettől fog meghalni. Jésus a pris tous nos péchés. Magára vette minden bűnünket. Et il est mort pour nous libérer. Azért halt meg értünk, hogy szabaddá tegyen bennünket. Alors, nous sommes appelés à croire dans le salut apporté par Jésus. Arra kapunk hívást, hogy higgyünk a Jézus által nekünk adott üdvösségben. Et à croire que c'est lui qui nous sauve. És hogy abban bízunk, hogy ő az, aki megment minket. Il nous faut dire, je n'en peux plus, je ne veux plus me laisser entraîner par le diable. Azt kell mondanunk, hogy én már ezt nem bírom tovább, nem akarom, hogy az ördög vonzzon engem Je ne maga veux plus felé. croire au mensonge du diable sur moi. Már nem akarok többé hinni az ördögnek a velem kapcsolatos hazugságaiban. Je veux croire au regard d'amour que le Père pose sur moi. Az Isten szeretet tekintetébe akarok hinni, amelyet ő rajtam tart. Je ne veux plus me satisfaire des satisfactions mondaines. Nem akarok többé megelégedést találni a világi örömök által. Je ne veux plus me satisfaire de tout ce que me donne le monde et qui passe. Nem akarok megelégedni mindazzal, amit a világ ad nekem, amely Et elmúlik. puis je ne veux plus me faire de soucis pour la vie, pour l'avenir, parce que je suis enfant de Dieu. Nem akarok többé aggódni a jövő miatt, hiszen Isten gyermeke vagyok. Je veux être acteur de ma vie. Főszereplője akarok lenni az életemnek. Voilà, Jésus nous donne sa victoire sur la croix. Tehát a kereszten adja Jézus nekünk az ő győzelmét. Et ça demande un acte de foi. És ezt egy hitcselekedetben tudjuk elfogadni. Et voyez, parfois, quand ça va de pire en pire dans nos vies, Tehát van előfordul, amikor egyre rosszabbra fordul valami az on életünkben. peut être comme sur une montagne, dans un précipice, Kicsit olyan, mint hogyha beleesnénk egy szakadékba, egy en train de hegységben. dégringoler, on tombe. Úgy érezzük, hogy gurulunk egyre lejjebb, esünk egyre lejjebb. Et puis on s'accroche à une branche comme ça, Egyszer csak elkapunk egy ágat, et puis on crie mais au secours, au secours. és kiabálunk, hogy segítség, segítség. Et alors là, Dieu nous dit ok, je suis là, accroche-toi, donne-moi ta main. Isten azt mondja, hogy oké, kapaszkodj és nyújtsd a kezedet. Et là, on a envie de dire mais il y a pas quelqu'un d'autre là? És azt mondanánk, hogy nincs itt valaki más esetleg? Parce que ça veut dire qu'il faut lâcher, il faut Vagyis s'abandonner. igazából el kell engednünk azt a kis ágacskát, és Istenre kell hagyatkoznunk. Et pourtant, c'est la seule solution. Pedig ez az egyetlen megoldás. Il faut poser un acte de foi. Hitlépést kell tennünk. Et c'est seulement à partir de là, c'est seulement en accueillant de Jésus son amour, Csak ebből kiindulva, Jézus szeretetét elfogadva, en accueillant la grâce, enfin son salut, befogadva a kegyelmét és üdvösségét, et en lui donnant ma vie en échange, és válaszul odaadva az életemet neki, c'est seulement à partir de là que nous pouvons le laisser nous transformer, nous guérir, nous laver, nous libérer. Csak így tud bennünket megmosni, meggyógyítani és átformálni. C'est pour ça que je voudrais terminer par cette parole de Saint Paul que vous connaissez sans doute. Szent Páltól szeretnék idézni, Dans la lettre aux Romains au chapitre 12, a Római Levél 12. fejezetből. je vous exhorte, frères, par la miséricorde de Dieu, Testvérek, Isten irgalmára kérlek benneteket. à offrir vos personnes en hostie vivante, sainte, agréable à Dieu. Adjátok testeteket élő, szent, Istennek tetsző áldozatul.
Voilà. C'est ce à quoi nous allons réfléchir. Je vous invite à réfléchir. Most arra hívlak benneteket, hogy ezen gondolkodjatok el. Est-ce que je choisis la vie? Valóban az életet választom? Est-ce que je crois que seul Jésus peut me sauver? Hiszek ebben, hogy csak Jézus tud engem üdvözíteni. Est-ce que je veux lui demander de me sauver? Akarom-e tőle kérni, hogy üdvözítsen engem? Et est-ce que je veux lui donner ma vie? Oda szeretném-e neki adni az életemet? Voilà. Alors je vous laisse avec ces questions. Peut-être maintenant il y a un temps plus calme de silence avant la messe. Hagylak benneteket ezekkel a kérdésekkel, legyetek egy kicsit csöndben a mise előtt. Et voilà, que le Seigneur montre à chacun les actes de foi qu'il a à poser et les armes qu'il a à prendre pour le combat. Hogy mindannyiunknak meg tudja mutatni Isten azokat a hitlépéseket és azokat a fegyvereket, amelyeket meglépünk és amelyeket elfogadunk az Istentől. Voilà, donc on a la messe à midi, c'est le prochain rendez-vous. Délben a Szentmisén találkozunk.